Engedjétek meg, hogy bemutassak egy igazán különleges helyet Angliában, ami az egyik kedvenc helyünk, mivel ahányszor csak meglátogatjuk olyan, mintha egy filmbe vagy mesébe csöppentünk volna. Hogy mi vár minket? Elvegyülünk a cselédek közt a viktoriánus kori, azaz 19. századi konyhán, mintha csak a Downton Abbey-ben lennénk. Let's get started. Do you know how to fill a kettle? Meghívást kapunk egy korabeli karácsonyi bálba, amit a Bridgerton család sem utasítaná. Oh, I do love to dance. Should you like my flower? Meglessük, hol csíphették el a fiatal Shakespeare-t orvadászat közben, és sorolhatnám. Nem mellesleg mindeközben talán a legfontosabb, hogy a kis 3 évesünknek van 75 hektárnyi helye, hogy kifutkossa magát. Reméljük, elég lesz. Ez a látogatás karácsony alatt történt, amikor a majd 800 éve egy család tulajdonában lévő birtokon, az 500 éves főépületbe lépve egy Bridgertonos hangulatú 1850-es évek stílusában berendezett karácsonyi bálba csöppentünk. 200 éve is nagyon tudtak szórakozni. Mr. John Foster, a komornyik, bajban van. A vendégek már megérkeztek, és úgy látja, még semmi sincs készen. De az italok már mind kitéve, olyan rossz nem lehet a helyzet. A szülők ezáltal lefoglalva, vendégszoba saját WC-vel is van bőven. Ez aztán a maszkabál. Menjünk be a bálterembe, és táncoljunk egyet a gyönyörű karácsonyfák társaságában, mintha épp most toppannánk be a Bridgerton sorozatba. They're all staring, Mother. De nem akar ám itt mindenki táncolni. Van, aki csak elvonulna egy jó kis kártyapartira. Minél nagyobb a tét, annál izgalmasabb. A gyerekek sem vonatkozhatnak. Van itt babaház, hintalovak, vonatok, olyan is, ami egyenesen a karácsonyfa ágai közt süvít el. Beszállás, indul a Karácsonyfa Express! A konyhában még nagy a sürgésforgás. Épp a mézes kalácsok és a híres minzpályok, azaz gyümölcskosarak sülnek. Az utóbbi egy kis serivel is megspékelve. A vacsora már tálalva, a sok-sok tál épp használatban, de az edények már elmosva pihennek a szekrényen és az ajtó feletti polcon. Csengettek? And they're off. No rest for the wicked. Az egyik teremben segítségre van szükség, de vajon melyik is csenget? Oh my goodness! Ha sok volt a pezsgő, a vendégek kimehetnek sétálni és egy kicsit felfrissülni az udvarra. Mi ez a komló illat, csak nem sört főznek? Igen, sőt itt a mosoda is. Ha átlagos hétköznap lenne, biztosan dolgoznának. De ma a kis mosoda és a sörfőzde is megpihen. Már kiosztották a fejadagot a dolgozóknak. Az 1%-os alkoholtartalmú élsör a munkáért járó fizetség része volt. Egyértelműen biztonságosabbnak számított ezt inni, mint folyóvizet. Nem, manapság ez az indok az esti sörözésre már nem menne át. Ha viszont nagyobb sétára lenne szükség, meglesetjük az ősi fák közt barangoló dámszarvasokat, akiknek ez a terület már 550 éve ki lett alakítva. A legenda szerint Shakespeare-t itt kaptak orvadászaton. Sir Thomas Lucy elé vitték, ahol pénzbírsággal és lehetséges, hogy korbácsolással is büntették. Shakespeare valószínűleg azzal állt bosszút, hogy Sir Thomas-t Shallow bíróként, a vezetéknév lefordítva silánybírót jelent, egy lóváltett együgyű vidéki földbirtokosként gúnyolta ki a 4. Henrik II. Része és a Windsori Vígfeleségek című darabokban. Ami az állatokat illeti, nem csak szarvasokat, hanem egy egyedi úgynevezett Jákobi fajtát is láthatunk. George Lucy a 17. században hozott Portugáliából pár példányt, és azóta is itt élnek azok leszármazottai. Meg lehet számolni a szarvaikat, de ha többet látunk, mint 2, az nem a sok pezsgő miatt van, ennek a jó fajtának akár 4 szarva is nőhet. Visszatérve a jelenbe,
és visszasétálva a házba, az épület részeit nézve, talán pont azt a szárnyat láthatjuk, ahol még ma is laknak a Lucy család leszármazottai. A maradék részre a National Trust vigyáz, Európa legnagyobb természetvédelmi jótékonysági szervezete. A National Trust célja régi épületek, gyönyörű kertek és védett tájak gondozása, fenntartása, ha a tulajdonosok leszármazottainak anyagi vagy másokok véget erre már nincs lehetőségük. Ami engem illet, ez az itt található kis nyári kunyhó is megtenné lakhatásnak. Gondolnátok, hogy ez itt már lassan 200 éves? Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és kövessétek be a csatornát. Sziasztok!